Na szép jó reggel gyerekig! A két őr, aki ide volt tévé éjszakára, hogy őrizze itt a dolgokat, amik itt vannak már jelenleg. Képzeljétek el, mire jövők nincsenek itt. Úgyhogy ha valaki látta őket, mondjátok meg nékik, hogy milyen dolgok voltak ezek, hogy itt hagyták nékem ezt a rengeteg cuccot. Na de az a lényeg, kedves nézők, hogy érkezik az áru, az italok be lesznek hűtve, a zene maxon fog pörögni, nagyon nagy buli lesz, nagyon készülünk gyerekig, mindig kérdezitek a helyszínen lesz a jegy, így van, lesz a helyszínen napi jegy, de ezt mondtam akkor, amikor elkezdtem az egészet reklámozni, és kedves nézők, a napi jegy 30 lejbe fog kerülni, ugye elővétel pedig 50 lej volt. Ugye várom mindenkit szeretettel, nagyon meg fogjuk nyomni, és jó bulit fogunk csinálni, úgy látom 34 fok lesz, úgyhogy hál' Istennek az idő is velünk van. Továbbá, amit még el akartam mondani, akik messziről jönnek, Hollandia, meg más országokból írtak nékem, hogy mik lesznek a programok. Még egyszer elmondom, hogy szombaton délután 3 órakor habparti, 5 órától jönnek a koncertek, akiket már tudtok, kik a fellépők, illetve vasárnap fél 8-kor fog kezdődni az első, ugye Nagybogi, és 9 órakor BSV, 11 órakor tűzijátékkal fogjuk zárni az egész menetet, úgyhogy ezek a programok, de ez a mai nap remélem, hogy ki lesz téve pontosabban is, szóval nyomjuk néki, hadd menjen!